közel megyünk, felülünk a hátára, és a szépkerek füleit addig simogatjuk, meg előtt. Aztán azután futunk. Lábújegyet. Hát biztos, melyik megyék, és itt volna. Megpróbálj Csabi. Na de ha bejönnek. Egy medvének 500 hektáros vadászterületre van szüksége. Itt az egész rezervátumig a szén ellát 440 hektár. Azt jelenti, egy medvének van itt hely, van 11 medve és 8 bocs. 19-szeres a populáció. Úgyhogy nem csoda, hogy bejönnek szemetet kutatni kaja után. 1550 évvel a medve látta az embert, mert most már ha a medve látja, miután ilyen nagy turista világ van, látja az embert, kapcsolatot köt. Hol ember van, ott van a kaja is, és inkább közelednek. Persze. Ez a különbség a modern és a régi medvék között. És kirakta le ezeket a... Kaja nincs. Hozzáadva? Inni szeret. Medvék szeretik a bántattyút.